Jó az Úr! Szeretnék olvasni egy igét a János közönséges leveléből, a második részből, a 15. verstől. Azt írja, hogy ne szeressétek a világot, se azokat, amik a világban vannak. Ha valaki a világot szereti, nincs meg abban az Atya szeretete. Mert mindaz, ami a világban van, a test kívánsága és a szemek kívánsága és az élet kérkedése nem az Atyától van, hanem a világból. És a világ elmúlik, és annak kívánsága is. De aki az Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. Halleluja! Tehát ha megtértük az Istenhez, ő azt akarja, az Úr azt akarja, hogy őt tegyük az első helyre. Az Isten tegyük az első helyre. Halleluja! Nem kell a trend után menni. Nem kell a divat után menni. Mert mi van, ha a divat rossz? Mi van, ha a rossz divat jön be? Az Úr azt akarja, ha befogadtuk őt a szívünkbe, és ő vált a mi Urunká, hogy őt tegyük az első helyre, hogy őt szolgáljuk. Mert ő megérdemli, ő méltó rá, hogy őt szolgáljuk. Jézus méltó, hogy őt szolgáljuk, hisz ő adott nekünk örök életet. Jézus a legnagyobb ajándékkal ajándékozott meg minket. Halleluja! Csak azért, mert annyira szeret. Jézus maga a szeretet. Jézus nagyon szeret minket. Halleluja! Igazából mi nem is tudjuk felfogni az Isten szeretetét. Képzeld el, hogy Jézus ember lett értünk, az Isten fia emberé lett értünk, emberé vált értünk, hogy meghalljon mi bűneinkért. Jézus nagyon kegyelmes. Halleluja! És azt akarja, hogy ha megtértünk ő hozzá, őt szolgáljuk, mert ő drága véren vásárolt meg minket. Jézus azt akarja, hogy őt szolgáljuk. Ne menjünk a világ után, ne érdekeljen minket a világ. Az Úr azt akarja, hogy ne forrogjunk sokat a világban, mert a világ leveszi a kenetet. A világ leveszi a kenetet. Azt akar az Isten, hogy időt szakítsunk rá, időt fordítsunk rá, mert ő méltó, nagyon szeret, és ő megváltott minket a halálból. Halleluja! Jézus nagyon szeret minket. Halleluja! Fontos az, hogy úgy lássad magad, hogy a Teremtő lát téged. Halleluja! Jézus minket nem hülyének lát. Jézus nem bunkolnak lát minket. Jézus nem bunkolnak lát téged. Jézus téged értelmesnek lát. Okosnak lát. Kreatívnak lát. Halleluja! Fontos, hogy te úgy láss magad, hogy az Isten lát téged. Halleluja! Halleluja! Dicsőség az Istennek. És fontos az is, hogy másokon segítsél. Amikor te várod az áttörést várod, fontos az, hogy másokon segítsél. Segítsél másoknak is, hogy áttöréshez jussanak. Fektessél be másnak az életébe, vessél be másnak az életébe. Fontos az, hogy munkálkodjunk, miközben mi várjuk az áttörést. Amíg te várod az áttörést, segíts másokon. Halleluja! Mert amit vetsz, azt aradsz. Ezért vessél be másnak az életébe. Segíts másokon. Halleluja! És fontos az is, hogy legyél hálás. Legyél hálás mindenért. Legyél hálás mindenért, amit az Úr adott neked. Halleluja! Mert Jézus szeret. Halleluja! Jézus jó! Az Úr jó! Te Jézus kincse vagy! Te értékes vagy! Jézus szemei előtt! Halleluja! Jézus annyiszor gondol rád, mint ahány homokszám van a tengerparton. Halleluja! Jézus maga az élet. Ő az élet. Ő az élet fejedelme. Halleluja! Ő maga a szeretet. Halleluja! Dicsőség az Istennek. Halleluja! És fel szeretnék olvasni még egy igét. A harmadik részből, János közönséges levél, a harmadik részéből a negyedik verset. Valaki a bűnt cselekszi, az a törvénytelenséget is cselekszi, a bűnt pedig a törvénytelenség. Fontos az, hogy ne éljünk bűnben, miután megtértünk. Miután megtértünk, mi az ördög célpontjává váltunk. Miután valaki megtér, befogadja Jézust a szívébe, azt az ördög el akarja tenni lábalól, azt akarja, hogy bűnben éljen. Fontos az, hogy tisztán éljünk. A bűn a törvénytelenség, a bűnnek a definíciója az, hogy törvénytelenség. Fontos, hogy még betöltsük az Isten törvényét.
akkor élünk tetsző életet az Úrnak, ha betöltsük az ő törvényét. Fontos, hogy ne éljünk bűnbe, mert a bűn zsoldja a halál, és a bűn az elválaszt minket Istentől. Ez fontos tudni. Halleluja. Jó az Úr. Nagyon jó az Úr. Halleluja. Amíg te várod az áttörést, addig gondolkozz el azon, hogy az Úr mit adott neked, mit tett a te életedbe. Számold össze azokat a dolgokat, amiket az Úr már tett eddig a te életedbe. Nézed azt mindig, ami van. Nézed azt, amit az Úr már adott neked. Halleluja! Nézed azt, amit Jézus már tett idáig a te életedbe. Az emberben ez úgy benne van, hogy mindig azt néz, ami nincs. Mindig arra néz, ami nincs. Nincs autóm, nincs lakásom, nincs autóm, nincs férjem, nincs feleségem, nincs mosógépem, nincs telefonom, nincs ez, nincs az. Az emberben ez így benne van, hogy nincs ez, nincs az. Mi nincs? Egy egész listát lehet írni arról, hogy mi nincs. De te ne arra néz, ami nincs. Ne csak arra nézél, ami nincs, hanem nézi arra, amit már az Úr neked tett, amit az Úr neked már adott. És amit kérsz, azt meg fogod kapni. Halleluja. Meg van írva, hogy kérjetek és adatik néktek. De most egy fontos igazságot szeretnék elmondani, ami lehet, hogy kijelentés a számodra. Azt ír az ige, hogy az az ember, aki kételkedik, az ne várja, hogy bármit is kaphat az Úrtól. Tehát Jézus nem szeret a kételkedést. Nem gondolkozhatunk úgy, hogy hát vajon az Úr nekem akar adni egy lakást? Vajon az Úr nekem akar adni egy kertes házat? Vajon az Isten akar nekem adni egy jó autót? Nem szabad mi így gondolkozunk, vajon, hanem higgyünk az Úrban. Ne kételkedjünk, mert aki kételkedik, az ne várja, hogy bármit is kaphat az Úrtól. Ezt írja a Biblia. Meg van írva, hogy kérjetek is, adatik nektek. Halleluja. Halleluja. És Jézus nem szereti, az Úr nem szereti, hogyha mi mindig könyörgünk hozzá. Nem kell mindenért könyörögni. Most fel is olvasnak ezzel kapcsolatosan egy igét a Jelenések első részéből, a 6. verset. Azt írja, hogy és tett minket királyokká és papokká az ő Istennének és Atyának, annak dicsőség és hatalom mindörökkön örökké. Amen. Elolvasom még egyszer az első felét. És tett minket királyokká és papokká. A királyok nem szoktak könyörögni. Elgondolkozók logikusan, a királyok nem szoktak könyörögni. Mi királyok és papok vagyunk, mi nem kell az Istenhez könyörögve menjünk. Könyörgök Uram, gyógyítsd meg az én testvéremet. Nem így kell tenni. Könyörgök Uram, könyörgök Jézus. Az Isten nem szereti, hogyha egyfolytában így megyünk hozzá. Fontos az is, hogy hogyan közeledünk a Teremtő felé. Ő a mi édesapánk, de az édesapádhoz mindig könyörögve szoktál menni. Emlékezz vissza, gondolj bele, amikor te az édesapádhoz mentél, kértél valamit tőle, mindig könyörögve kérted. Mondtad, hogy könyörgök édesapám, adj nekem egy kicsi pénzt. Könyörögtél? Könyörögve mentél hozzá? Én nem hiszem. Az Isten a mi édesapánk, ő a mi mennyei édesapánk. Ő a mi mennyei édesapánk. És azt akarod, kérjünk tőle. Kérjünk, nem könyörögjünk. Az másik, az elveszettekért könyörgünk, hogy megtérjenek, az más. De nem kell mindig úgy közelíteni az Úrhoz, hogy könyörgünk. Ezt nem szeret az Isten, ezt is szintén fontos tudni. Jézus nagyon jó, halleluja. Jézus nagyon szeret téged. Segítsél másokon is. Ha segítsz másokon, az Úrban bízol, ő segíteni fog neked. Halleluja. De azt akarom, hogy mindig az Úrra nézzünk. Vedd le mindig a tekinteted a problémáidról. Ne egyfolytában a problémáidra nézzél. Nem kell egyfolytában a problémákra nézni, hanem nézz fel az Úrra. Nézz fel. A királyok királyára. Halleluja, mert nála minden lehetséges. Az Úrnál, az Istennél minden lehetséges. Az Úrral még a kőfalon is átmész. Dicsőség az Istennek. Halleluja. Halleluja. Neked mindenre van erőd a Krisztusban.
aki minket megerősít. Ezt írja a Biblia. Nagyobb az, aki benned, amit a világban van. Ez le van írva a János levelében. Halleluja! Dicsőség az Istennek. Nagyobb az, aki bennünk, amit a világban van. Neked mindenre van erről a Krisztusban. Halleluja! Minden lehetséges annak, aki hisz. Halleluja! Ragad meg ezt, hogy minden lehetséges annak, aki hisz. Minden lehetséges annak, aki hisz. Halleluja! Dicsőség az Istennek, minden lehetséges neked. Semmi sem tud téged megakadályozni, hogy áldáshoz jussál. Semmi sem tud téged megakadályozni, hogy áttöréshez jussál. Semmi, de semmi sem fog téged megakadályozni, az Úrban bízol. Halleluja! Vesd ki a te szívedből a kételyeket. Ne kételkedj az Úrban, hogy vajon az Úr engem meg akar áldani, mert ő meg akar áldani. De Jézus szegény lett, érted? Jézus szegény lett, érted? Hogy te az ő szegénysége által meggazdagodjál. És ez nem csak a szellemiekre vonatkozik, hanem ez mindenre vonatkozik. Jézus szegény lett, értünk, hogy mi az ő szegénysége által meggazdagodjunk. Halleluja! Persze ez nem azt jelenti, hogy olyan gazdag lesz, vagy mint Bill Gates, vagy mint Warren Buffett. De az Úr azt akarja, hogy jól vigyük. Halleluja! És el is mondanám, hogy miért akarja az Úr azt, hogy mi jól vigyük. Azért, mert ha te rosszul viszed, akkor előbb-utóbb lázadozni fogsz, elmegy a te hited. Meg fogsz keseredni, a keserűség fel fog növekedni a szívedbe, a szegénységgel gyötör téged az ördög. Jézus meg akar minket áldani, hogy boldogok legyünk. Az Isten azt akarja, hogy boldogok legyünk. Persze ez nem azt jelenti, hogy nem lesznek gondok, nem lesznek próbák. Próbák lesznek. De az Úr mindig veled van, halleluja, és ő azt akarja, hogy jól éljél, legyen pénzed, hogy tudjál segíteni a szegényeken, a rászorulókon, halleluja. Az Isten azt akarja, hogy te csatorna legyél, hogy segíts másokon is. Halleluja. Jézus képes, hogy megáldjon téged. Halleluja. Vannak a csodálatos igéket, amik le vannak írva a Bibliában. Halleluja. Mindenbe, amiben te belefogsz, az felvirágzik, ez írja az Úr igéje. Mindenbe, amiben belefogsz, felvirágzik. Mindenre, amire ráteszed a kezed, az áldott. Halleluja! Bármire, amire ráteszed a kezed, az áldott. Halleluja! Te áldott vagy. Fontos, hogy áldás szálljon rád. Az Isten azt akarja, hogy áldás szálljon a te életedre. Glory! Halleluja! Glory to God! Dicsőség az Istennek. Ő azt akarja, hogy áldás szálljon rád. Halleluja! Dicsőség az Istennek. Halleluja! A vallásos emberek gondolják azt, hogy mi szegények legyünk, mert Jézus is szegény volt. Jézus szegény lett, értük, Jézus szegény lett ahhoz képest, hogy milyen volt a mennyben. Jézusnak volt háza, Jézus nem egy koldus volt. Az ő ruháin sorsot vetettek. Miután meghalt. Miért? Azért, mert nem volt értéke? Ne, azért, mert értéke volt. Halleluja! Amit vetsz, az aradsz. Az Úr azt akarja, hogy vessél sokat. Gyülekezetbe adakozzál, mert ír az adakozásról az ige, ír a tizedről is az ige, ír az alamis osztogatásról is az ige. Halleluja, te mindent megteszel hittel. Meg fog téged áldani a Teremtő, meg fog téged áldani az Isten, mert ő szeret. Halleluja, Jézus kedves és szeret téged. Jézus nem feledkezett meg rólad. Jézus képes, hogy 7 milliárd ember is foglalkozzon egyszerre. Miért? Azért, mert ő mindenható. Az Isten mindenható. Halleluja. Ő az El Shaddai. Ő a mindenható Isten. Ő az El Shaddai, a mindenható Isten. Nála minden lehetséges. Halleluja. És amit ő megígért, azt meg fogja tenni, azt meg fogja teljesíteni. Halleluja. Az Úr azt akar, hogy higgyünk benne. A hit az alap, hogy a múltkor ezt elmondtam. A hit az alap. Az Úr azt akar, hogy higgyünk benne. Higgyél benne. Halleluja. Bízzál benne. De az, hogy az Úrban bízál, oda hitre van szükség rád. Gyűjtsél hitet. Gyűjtsél hitet. És majd az Úrban fogsz bízni. Halleluja. Jézus nagyon szeret téged. Jézus, te Jézus kincse vagy. Mi emberek értékesek vagyunk az Isten előtt. Az nem igaz, hogy Jézus megteremtett minket, és utána elhagyott, nem hagyott el. Jézus többször gondol rád, mint gondolnád. Jézus többször gondol rád, mint ezt gondolnád. Halleluja, azért, mert szeret. Jézus maga szeretet. Ő az élet. Jézus az élet fejedelme. Halleluja. És azt akar, hogy jól éljük itt a földön is. Lesznek problémák. Jézus megmondta, hogy e földön nyomorúságotok lesz, engem bizatok, mert én meggyőztem a világot. Halleluja. Az Úr veled van. És az Isten veled van, kicsoda ellened. Halleluja. A
Teremtő van veled, és te győztes vagy. Te győztes vagy. Mindenben, amiben belefogsz, az felvirágzik. Halleluja. Kérlek, hogy ne engedd, hogy az ördög valamivel gyötörjön téged. Nem, állj ellene az ördögnek, és elfut tőled. Halleluja. Glory! Halleluja. Dicsőség az Istennek. Állj ellene. A Biblia arra tanít minket, hogy álljunk ellen a gonosznak. Jézus azért jött, hogy az ördög munkáját lerontsa. Halleluja. A leghatalmasabb légy van veled. Jehova van veled. Jahve Nissi van veled. Az Úr egy győzelmi zászlód, ezért egy győztes vagy. Halleluja. Nézz fel az Úrra. Mindig az Úrra nézz. Ne engedd, hogy az ördög téged a problémák körül forgasson. Nem, nézz fel a Teremtőre. Halleluja. Volt egy érdekes történet. Még Izrael nép a pusztában volt. Sok mérges kígyó jöttek a mérges kígyók. Az Úr ezt megengedte, ezt a csapást. Jöttek a kígyók, és az embereket megmarták. A pusztában, megmarták őket. És az Úr szólt Mózeshez, hogy állítson fel egy érzkígyót. Egy póznára, egy oszlopra állítson egy érzkígyót. És aki felnéz a kígyóra, az meg fog gyógyulni. Halleluja. És aki felnézett, az valóban meggyógyult. Tehát azt akar az Isten, hogy levedd a tekintetet a problémáidról. Vedd le a tekintetet a problémáidról. Ne egyfolytában arra nézz, hanem nézz fel az Úrra, nézz a királyok királyára. Az Úr azt akar, hogy benne bízzál. Csak aki az Úrban bízik, az soha, de soha meg nem szégyenül. Halleluja, aki az Úrban bízik, az soha meg nem szégyenül. Annak arca meg nem pirul. Halleluja. Halleluja. Jézus annyira kedves. Jézus kedves, hosszú tűrő, kegyelmes. Halleluja. Ő nem mond le soha senkiről sem. Halleluja. Jézus kegyelmes, igazságos. Halleluja. Az embereket fel akar emelni. Az övéit fel akar emelni a sárból, a mocsárból. Halleluja. Legyen egy alázatos szívű ember, mint ahogy Dávid volt. Mert az Úr az alázatos szívű embereket felemeli a sárból. Halleluja. Halleluja. József is nehéz dolgokon ment át. József is nehéz helyzeten ment át, de az Isten vele volt. Vele volt mindvégig. Nem hagyta előtt az Úr. Őt a testvérei eladták. Kútba dobták. Előtte kútba dobták, aztán majd eladták. Aztán majd bekerült a börtönbe is. De az Úr vele volt. De az Úr mellette volt. Halleluja, és majd felemelte őt. És ő lett az ország második leghatalmasabb pozícióban lévő ember. Halleluja. Az Úr felemelte őt. Mert alázatos szívű volt, nem lázadt az Úr ellen. Józsué nem lázadt az Úr ellen. Dávid szinte nem lázadt az Úr ellen. Fontos az, hogy ne lázadjunk, mert a lázadás egy nagy bűn. Tarts ki mindig. Tarts ki mindig, mert az Úr veled van. Tarts ki, mert Jézus veled van. Jézus szeret téged. Tarts ki. Tarts ki, halleluja. Tarts ki! Bármilyen nehéz helyzetben is legyél, tarts ki! Ez a 2012-es év, ez elég nehéz év lesz. Gazdasági szempontból elég nehéz év lesz. De jöhet a nagy szegénység, mert az Isten veled van. Ő megígérte, hogy velünk lesz a világ végezetéig. Ezért ne félj a szegénységtől. Ne félj attól, hogy szegény leszel. Ne félj, hogy kitesznek a munkahelyedről. Ne félj semmitől sem. Halleluja! Jöhet a szegénység. Jöhet a gazdasági csőd. De az Úr veled van. Halleluja, mert ő megígérte. Jézus szeret téged, és ő megígérte, hogy veled lesz mindvégig. Halleluja, ezért tarts ki, bízz az Úrban, és tarts ki, halleluja, tarts ki, dicsőség az Úrnak, halleluja, halleluja, kívánom, hogy az Úr áldja meg a 2012-es évet a te számodra, adjunk áttöréseket, és fontos az, hogy foglald le ezt az évet. Foglald le ezt az évet az áttörések számára. Foglald le ezt az áttörésekre. Jézus hatalmas nevében. Vannak a csodálatos igéket. Halleluja, mert az igé az Isten szava. Abban erő van. Van meg az igét. Foglald le ezt az évet. A győzelem az áttörések évére. Jézus nevében. Amen. Halleluja. Dicsőség az Úrnak.